Sziasztok, én Ágon vagyok, és ebben a videóban klikkelőpszözni fogunk, és szöli napi videó, szóval bocsánat, 2 videó lesz, mert nincs rá időm 4-et csinálni, mert átfelezkeztem róla itt a nagy vidámság közepette. Szóval nagyon jó. Ez így nagyon jó. Van egy killünk. Első. Menjünk erre. A felől vagy B felől, nem tudom melyik az. Úgy látszik a kékek, mint a terroristák. Mi is terroristák vagyunk. Lehet, hogy átcserélem az AK-t, mert 2 klikkalapsz lesz. Aki kérd. Hallottanak? Mondtam. Mondjuk ezt. Ez nagyon szép skin. Ez nagyon szép skin. És hát ez nagyon jó. Izgalomtól nincs. Izgalom az még nincs, de majd lesz. Hashtag szó be. Na nézzük meg most. Azért volt neked. Hát ahogy. Hát itt szépen megmond. Töltsed. Biztos izével jött. Ja, sniperre. Sniperezünk. Sniper! Jó. Nagyon szubcsív. De túl béna vagy. Nem, változtatom ki a snipert most mindent. Sniperre nagyon jó. XD. Most nem írom. Nézzük meg akkor. Tök jó lenne, hogy benne lenne, hogy is meg kéne látni, hogy hol vannak. Ez nagyon jó. Így mondj. Na, hogy meghalt egy csapattársa. Aha, szép! Úgy, hekkelek. Hekkelek. Mert nem voltam. Random nevéseket végezett. Hacker vagyok. Figyeld. Nószkópolok egyszerűen. Tényleg nyomás egy lájkot, 3 feliratkozók van, köszönöm szépen. Hirdessétek a csatornámot úgy, ahogy tudjátok, nekem nem számít, én csinálom, ahogy tudom. És bocsánat a 220 és videóért 220, nem tudom miért, Modizen így csinálja.
És ez egybe lesz ez a... Átment a golyó rajta. Ilyet tapasztaltatok meg? Átment. Ott volt a gyerek. Ott nem volt. Belelőttem. De hát ő nem. Menjünk. Fogadjam, hogy Black is lát most valaki. Megpróbálja. Figyelj. Megfigyelem. Hagyjuk az elkel. De hogy nem hagyjuk. Ez az egy több fegyver. Ne kell késelnem valaki. Úgy a Google-sz, és így késeled meg, akkor egy ilyen vágás. Ez nem tudja, nem. Én mondtam, hogy lekéslek. Én mondtam, de maga nem hitt. Már késsel nyomom, nem kézzel. Nem kell fegyverek ki. Akarjátok kézzel is mondtam. Csak belélőni. Ez a szuper keresztem. Az nagyon jó fegyver. Na, ez még ide. Gyerek. És pont vége lett. 6 perc. Ugye 7 perc megy a vidi. Hát. Nem tudom. Küldjetek zenéket. És zene. Egyáltalán. Persze. Ez nagyon gyorsan el lehet lőni. Ez már nem. Ezt a héten 7 az 10. Hagyjuk. Utazom meg ezt a skin, mert minden, nem pisztolyt kapnám skint, hanem ügyére. Nagy fegyverre. Hoppa. Hello. De ez is szép amúgy. Szép ez a zöld, mint a Nézd meg, hogy milyen a tárja. Nézd meg még egyszer. Nagyon kíváncsi vagyok rá. De most nem szavnulnak ott. Meghalok, akkor... Vége van a videó. Nincs vége a videó. Ez sorry, man. Nem lesz FIFA. Tényleg. A belevonultam. Legyőzött Európa bajnokságon. Persze, amikor én hogy hívják, dolog. Már izével, és ott bennül, akkor persze nem 800 000 is kell, de most nem. Mondjátok meg. Én. Bocsánat. Egy kicsit betegeskedett én is, nem csak én. Már remegyek.
Jó, jós is vagyok, csak nem itt. Mert ez telefon. Ugye tudjuk. Hello. Mennék az utcával kettően pisztolyat. Olyan mit szólnának? Semmit én nem látnám. Persze, hogy elloptatnám. Mondjuk ez. Nem miért? A legjobb sniperes vagyok, eltalálom én. Csak... nem az a pályán vagyok csak. Mondjuk DAS 2 csíróban, de itt nem vagyok jó. A plázán. Erre is kéne skin. Háromszáz golyót kell lőni bele. 300-at. 300-at kellett belerúgni. 300 golyót kellett belerúgni. Gyerünk. Találom az AK, nem 4, a kedvenc fegyvere a Pepinek, a Pepe. Két katica, 3 utca, egy halál, egy killecske, 4, 3 top, egy, 2, headshot. Headshot. Shot. 24 szarja, ugye? Igen, tudtam én neked. Ezek a 30. Bocsánat, nem tudok. Kell figyelni időt. És azért nem egy videóban úgymond úgy van ez, hogy egy videóban, hogy ezt rögtön le fogom állítani. Addig ezt leállítom, addig sziasztok meg. Vissza. Pár másodperc nektek már. Nem, persze. De igen, nem. Várjál, meg nincs vége. Még nincs vége. Még nincs, 14 lesz vége. Az nem sokára. És nem ezen a pályán fogunk játszani. Nem a píj. Hát ez úgy jó lesz. Gyertek már a fogni. Gyere föl. Végeztem a videóval. Nem végeztem. Részben egy videó. Nem. Mi? Nem tudom, hogy kérdeztem. Úgyhogy kezdhetünk búcsúzkodni. Szóval ennyi ez a videó, remélem, hogy tetsz, és elköszönöm, az a következő. Elköszönöm. Szóval addig is egy másik, köszönöm.